Egy győzelem, két döntetlen, egy vereség eddig az Eger BL mérlege férfi vízilabdában. A klub alanyi jogon ott lesz egyébként a sorozat budapesti hatos döntőjében, egy nagy fegyvertény pedig már megvan. Otthon megnyerték a magyar kupát a Szolnok legyőzésével. Dabroszky Norbert vezetőedzőt kapcsoljuk most. Egri ősz és aktualitások. Szia Norbi, jó reggelt kívánok! Sziasztok, jó reggel! Menjünk vissza először a kupára, és kezdjük ott, hogy ezért a kupagyőzelemért jár-e valamelyik helyen, nem tudom, első, ötödik helyen valahol egy köszönet az OSC-nek? Nem szeretnék erről nyilatkozni, ezek nagyon sok dolog megjelent erről. Én már megköszöntem nekik, természetesen nagyon sportszerű, amit csináltak. Nálatok is volt egy elég hosszú műsor erről. Ott volt benne Gál András, ő is elmondott sok mindent, úgyhogy ez szerintem egy eléggé kivesézett téma. Én rögtön utána az első fórumon megköszöntem, mert úgy gondolom, hogy sportszerűek voltak. Sportszerűek voltak, akkor ezzel le is zárjuk. Aztán minden a megfelelően alakult, ahogy terveztétek, jött a döntőben a Szolnok. Mire készültél, mi volt a haditerved, milyen meglepetést próbáltál készíteni arra a mérkőzésre, arra a döntőre? Hát én úgy gondolom, hogy ez a két csapat nem tudja már nagyon meglepni egymást. Én amúgy nem is hiszek ebbe, hogy egy meccs előtt egy héttel, vagy egy nappal, vagy két nappal kitalálsz valamit, és az majd egy ilyen éles szituációban jól fog működni. Itt inkább arról van szó, hogy mindenki a saját játékát mennyire pontosan tudja játszani, illetve milyen magas szinten. Nyilván, hogy nekünk annyiban, hogy szerkezetileg át kellett alakítani a játékunkat a Hári Balázs meg az Alánki Gergő sérülése miatt, de hát volt idő erre, tehát ez se egy nappal előtt derült ki. Na most Cseh Sándor kollégád azt mondta, hogy körülbelül ilyen kupadöntőre számított. Te is így voltál ezzel? Igen. Hát minden kupadöntő ilyen szoros és nehéz. Hát volt egy forgatókönyv nyilván a fejemben arra, hogy mit szeretnénk csinálni. Hál' Istennek minden úgy alakult, hogy elterveztem. Na most azt, persze minden kupadöntő ilyen szoros tud lenni, de speciál beszéljünk erről a kupadöntőről. Ez a kupadöntő miért maradt végig ennyire szoros? Hát azért maradt ennyire szoros, mert jól kezdtünk, vezettünk a mérkőzésen, diktáltunk, 4-2-nél megint ajándékoztunk egy gólt az ellenfélnek, illetve hát azért egyik csapat sem volt abban a pillanatban erősebb annyival a másiknál, hogy ki tudja nyitni a meccset a kritikus szituációkba. Bár úgy érzem, hogy ha erre lett volna lehetőség, akkor talán nekünk 4-2-nél. Na most ugye onnantól a végén jön a büntető, ami azért félig meddig lutri. Te készültél ilyen végkifejletre is? Volt egyáltalán előtte, vagy egyáltalán a héten előtte külön gyakorlás, ki hova lövi jeligére, tehát hogy ez lesz a befejezés? Nem készültem rá külön. A héten nem is foglalkoztunk az 5 méteresekkel. Sokszor van olyan edzés, amikor valamit tétre játszunk, és hogyha nem sikerül lezárni bármilyen játék is, az akkor ötösökkel döntjük el, úgyhogy ezért van egy képem, hogy melyik játékos ilyenkor mit tesz. Tehát ebbe tulajdonképpen ott, amikor sor került az 5 méteresekre, akkor megint nem kellett semmi meglepőt húznod, ismered a játékosaidat, aztán akivel kellett, azzal lövetni kellett, ennyi, igaz? Hát nyilván ilyenkor egy edző azért figyelembe veszi az aktuális mérkőzést is, magát azt, hogy a játékidő hogy áll ki, esetleg van-e valamelyiknek sérülése, ha van kipontozódás, akkor ugye az megint befolyásolhatja, de inkább azt mondom, hogy az ösztöneimre hallgattam, nem volt előre leírva, illetve úgy érzem, hogy ami nagyon fontos, hogy egy sorrendet is kell választani. Tehát az 5 lövő kérdése az abban a pillanatban nem volt nálam kérdés, hanem inkább a sorrendet kell eldönteni. Értelek. Na most nálad ki lett a finálé, a meccs, illetve nézzünk egy másikat, a kupa hétvége embere, nem tudom, ez egy és ugyanaz-e? Fejes Benedek. A 2x15 másodperc játékra a magyar kupát nyert, úgyhogy na, hát azt gondolom, hogy ő is kellett hozzám, illetve az egész csapat. Úgyhogy én nem emelnék ki senkit, mert úgy érzem, hogy azzal nyertünk most, hogy nagyon-nagyon egységesek voltunk. Tehát akkor a kupagyőzelem képlete, egységes csapat, hajtás teljes erőből, és hát nem tudom, az egri közönséget mennyiben tegyük hozzá?
Hát az egri közönségről inkább úgy nyilatkoznék, hogy van egy nagyon szűk kör, most körülbelül nem akarok senkit megbántani, egy 15 fő, aki gyakorlatilag esőbe, szélbe, hóba, fagyba, mindenhova elkísér minket, akár még Tatabányára is elkísértek, úgyhogy nekik külön szeretném megköszönni, mert úgy gondolom, hogy ezt a kupa győzelmet nekik ajánlom. Tehát tulajdonképpen az egri kemény magnak az ultráknak. Mondhatjuk hát, nem ultrák ők, kemény mag. Ők igazi fanatikusok, ők szurkolók, vagyis hát nem szurkolók, ugye erre van az angolban egy kifejezés, hogy fan vagy fanatik, meg van a supporter, ez egy elég nagy különbség nálam. Igen. Megkönnyezted a kupa sikert? Meg. Azt mondtad, hogy ugye ez 100%-ig a tied a 2011-es bajnoki cím bizonyos értelemben vett társbérletéhez képest. Edzői pályád eddigi csúcsa ez tehát? Igen. Mindenképpen? Igen, úgy gondolom, hogy ez. Most azt is mondtad, hogy nagy volt a szád, mert amikor leültél erre az egri kispadra, akkor 3 trófeát is ígértél. Ugye egy 100%-osan Dabrovszkis magyar bajnoki cím az még hátra van, egy 50%-os Dabrovszkis már megvan, a kupagyőzelem 100%-ban megvan. És most akkor melyik jön inkább, egy 100%-os Dabrovszkis magyar bajnoki cím, vagy egy BL győzelem? Valamelyiknek jönni kell, hogyha már ilyen nagy ígérgetésbe kezdtél. Én úgy gondolom, hogy ha valaki... nek nincsenek céljai, akkor nem érdemes dolgoznia. És egy ilyen csapatnál, vagy egy ilyen klubnál, mint az Eger, nem lehet azt ígérni, hogy majd 3 év múlva építkezünk, most beépítjük a fiatalokat, és akkor lesz, hanem itt eredményt várnak el, és nyilván mi az eredmény, hogyha ezek vannak. Én azt mondtam, amit tényleg komolyan gondoltam, hogy ezt a keretet alkalmasnak tartom rá. Persze jó lett volna az elsőből mind a 3-at behúzni, de hát azért ez nem ilyen egyszerű. Mi fog következni, ezt nem tudom, az biztos, hogy rettenten élvezem magát az utat, amióta itt vagyok, mert az eredmények persze fontosak, de azért tudjuk, hogy az út a legfontosabb. Na most hát az út a kupagyőzelem után Montenegróban folytatódott a Bajnokok Ligájában, ahogy ezt láthatok itt a Digisporton, Herceg-Noviban meccseltetek, egy X volt, akarsz-e róla beszélni? Kérdezném viccesen. Azt mondtad, hogy igazából elégedett voltál. Miért voltál elégedett ezzel az X-el ezután a kupa hétvége után? Ez egy nagyon nehéz szituáció volt szerintem, és ha az útról beszélünk, akkor ezt is meg kellett élni, hogy egy ilyen katarzis, meg egy ilyen siker után, tehát ez maga a sport, hogy nem tudsz igazán sokáig örülni, mert dolgodban is, és ez benne a szép, hogy senkit nem érdekelt ott, Herceg-Noviban, hogy mi 3 nappal ezelőtt azt a Szolnokot vertük meg, aki a BL győzelemre is esélyes. Senkit nem tisztelt egyik játékosomat sem ott a vízben az ellenfél, egyetlen játékos se azért, mert ők is ugyanúgy megnyerték a montenegrói kupát. És ez egy nagyon nehéz feladat volt, mint a játékosoknak, mint nekem edzőileg, hogy hogyan tudunk ebből gyakorlatilag edzés nélkül egy hosszú utazással fölállni. És hát tudtam azt, mert ha megnézzük, hogy ez a Herceg-Novi nem ide pottyant a BL-be, hanem bejutott, és Gojkovics 2 éve vette át, ugyanúgy, mint a Vujosinovics, 2 éve szisztematikusan dolgozik fiatalokkal, azóta hazatért a Janovics, aki a legidősebb és a leghíresebb játékos, vagy az egyik legrutinosabb, legjobb játékos a montenegrói vízilabdának. Úgyhogy nagyon-nagyon erős ez a csapat, nagyon kulturált és jó vízilabdát játszanak, úgyhogy tudtam, hogy nagyon nehéz dolgunk lesz, és ezeknek mind a tudatában, én úgy érzem, hogy nincs szégyenkezni valónk. Ha valaki látta a meccset, akkor látta, hogy nagyon-nagyon nagy sebességen is jól játszottam. Na most a csoport sűrű, elég nagy a torlódás. Változatlan az a célod, hogy odaérjetek az élére, ennek lesz jelentősége attól függetlenül, hogy ott vagytok a Final Six-be. Kell-e előtte megfelelő számú meccset játszani, vagy pedig egyből oda lehet menni elődöntőzni? Megvan a csapatban a potenciál az érre odaérni? Nézd, a motivációnk még mindig az, ezzel az egy ponttal sem változott, illetve a 3-mal se lett volna nagyon nagy a különbség, csak egy picit jobb helyzetben lettünk volna, de messze még a vége. Maradik az a célunk, ami motivál minket, hogy megnyerjük a csoportot, mert az rögtön elődöntőt érne. Talán úgy könnyebb lenne a dolgunk, illetve az egy előrelépés mindenképpen a tavalyhoz képest, hiszen nem játszottunk elődöntőt. Az, hogy a Magyar Kupával, a Szolnokkal egy ilyen meccset tudtunk játszani, az azt mutatja, hogy egyetlen mérkőzésen a világ elitből bárkivel ott lehetünk. Na most a Final Six ez pont erről fog szólni. Hogy ott egy meccsen, aztán utána másnap még egy meccsen, mennyire tudsz ott lenni. Ez nem
ugyanaz a játék, ugyanaz a szisztéma, mint egy magyar bajnoki döntő, mondjuk háromszor megverni ezt a szónokot, akár öt meccsből. Én azt gondolom, hogy ez egy sokkal nehezebb feladat. Na most Norbi, végül még egyet kérdezek. Plusz öröm az Eger számára az is, hogy a kupadöntőt sérülés miatt kihagyó centeretek, a világbajnok Hárai Balázs lett az év vízilabdázója. Trénerként mit mondasz, miért érdemelte meg igazán ő ezt a címet most? Hát mindenek előtt azért, mert a szövetségkapitány őt találta a legjobbnak, tehát ez az egyetlen rövid magyarázat van, de viszont tényleg megérdemelte, mert nyáron, az egész nyáron szerintem ő nyújtotta a válogatottból a legstabilabb, illetve a legjobb teljesítmény. Én úgy érzem, hogy a Balázsnak egy picit benőtt a feje lágya. Sokan kritizálták őt régebben, én amióta együtt dolgozom vele, azóta abszolút egy pozitív változást érzek rajta. Profibb szemléletű lett sokkal jobban, bár kétszer, mind a kétszer volt sérülése, de ez abból adódik, hogy túl van terhelve. Mit gondolsz, hány pólósod lesz ott végül az olimpián? Hát én azért is dolgozom, hogy minél több. Ez most jelen pillanatban úgy tűnik, hogy egyre kevesebb, de szerintem sem ők sem, én nem adom föl. Nem hiszem, hogy magyarázkodnom kell egy magyar kupagyőzelem után, illetve a játékosaimnak a formájukról. Ez mindig a szövetségi kapitány döntése. Jelen pillanatban azok vannak ott, akik megérdemlik. Norbi, gratulálunk még egyszer a kupagyőzelemhez, és akkor további jó munkát, jó menetelés nektek majd a BL-be. Köszönöm, hogy velünk voltál. Szia! Köszönöm én is.